Vicces volt pont a fehéret választani, mondhatjuk, hogy kitörölhetjük a s***eket vele. A Pantone kiválasztotta 2026 év színét, ami a fehér. Nevezzük annak. Nem véletlen szedték szét úgymond az interneten. A Pantone mindig egy adott tematika szerint választ színt, szóval nem csak úgy logika nélkül bedobnak valamit, hanem több művészt is, több kutatót bevonnak. Célja megmutatni az adott kulturális társadalmi háttérnek a jelenlegi úgymond lelki állapotát is, és ezt egy színen keresztül úgymond reprezentálni. A neve ennek a színnek a Cloud Dancer. Pontos kódja meg a 11.4.20.1. De ezt az ügyvezető igazgató is azzal indokolta, hogy igazából ebbe a vizuális zűrzavarba jól jön ez a letisztult, mint egy új lap, tehát egy üres vászonnak a példáját hozták fel rá. Teret ad a kreatív gondolkozásnak. Kérdés, hogy ki milyen kijelzőn nézi, mert azért vannak olyan kijelzők, ahol ez valóban fehér. A 2025-ös év színe után vicces volt pont a fehéret választani, mondhatjuk, hogy kitörölhetjük a s***eket vele.